Közben vlogolok, hogy itt vagyunk, megint a Rajmira kell várni. Milyen érzés? Na, megszoktam. Én is. Vlogolok tovább. Itt vagyunk a Gráci cseppkőbarlangba. A Rajmi menedzser. Ott vannak a cseppkövek. Ez közelebb van. Ez itt a kert. Hova megyünk? A Manner márka boltba. Na. Volt Összefüggően megvan az úgy. Igen. Red Bull márka volt, de most már Douglas. Akkor most... Igen. Itt a kedvenc voltam. Rolex. Regular customer vagyok. Aha. Jó. Már 4-szer megnéztem a kirakatot.